A húsvéti locsolkodás és a hímes tojás festése napjainkig megőrzött és elterjedt hagyományunk. A húsvéti ünnepkör ma már elfeledett szokásairól Legeza Mártával, a Hagyományok Háza szakelőadójával beszélgettünk. A húsvét a keresztény egyháznak a legnagyobb ünnepe. A húsvéti ünnepkör húsvét vasárnapot megelőző virágvasárnappal veszi kezdetét, és húsvét vasárnapot követő fehér vasárnappal záruló kéthetes időszak. Az ünnep magyar elnevezése arra utal, hogy a böjt kezdetén elhagyott húst a feltámadási szertartást követően ismét magukhoz vehetik a hívek, hiszen a nagyböjt, a húsvétot megelőző 40 nap Jézus 40 napos böjtölésének és kíndszenvedésének emlékére tartatik, a 7. századtól kezdődően. Nagyböjt amúgy hamvazószerdától veszi kezdetét, és húsvét vasárnapig tart. Ez egy bűnbánati idő, a magatartás, a viselkedésre vonatkozó elvárások mind-mind a böjt, a gyász jegyében fogantak. A böjti vasárnapokon böjti játékokat játszottak. Voltak olyan játékok, amelyekben csak a lányok vettek részt, például a karikázó, egy olyan lánykörtánc, amire nem vonatkozott a munkatilalom. A mancsozás is egy ilyen népi játék volt. Egy mancsozó bottal kellett eltalálni egy golyót, és az a lány, akinek udvaroltak, ez nagyon szépen faragott mancsozó botot kapott. A virágvasárnap, ugye Jézus Jeruzsálembe való bevonulásának emlékünnepe, amikor pálmaágakkal köszöntötték. Magyar nyelvterületen a barkaszentelés szokása vált általánossá. A szentelt barkának, mint minden szentelménynek amúgy nagyon különleges erőt tulajdonítottak. Hazamentek, általában nem vitték be a házba, hanem a kapura tűzték, a kapufélfára, vagy az eresz alá, vagy az istállóba, ólba, hogy védje a házat a vihartól, villámcsapástól, mennydörgéstől. Virágvasárnaphoz kapcsolódik a kiszehajtás szokása, elsősorban Palóc vidéken. Kisze bábút felöltöztették a lányok viseletébe vagy rongyokba, kivitték a faluból és elégették, folyóba dobták. Ugye a kiszebábú a tél, az elmúlt év, a hideg, a betegség, a halálnak a megszemélyesítője, és úgy gondolták, hogy ha kiviszik a faluból, akkor elűzik a rosszat. Virágvasárnap után elindul a nagy hét. Ezen a héten rendbe rakták a lakást, a házakat, a portát, az udvart, kimosták az ágyneműt, és a falu közösség is például megújította a határjeleket, a forrásokat kitisztították, rendbe rakták a közösségi tereket. Nagy hétnek a 3 jeles napja, nagy csütörtök, nagypéntek és nagyszombat. Ezek közül az első nagy csütörtök, amikor a harangok Rómába mentek, az azt jelentette, hogy elnémultak a harangok, feltámadásig nem szólalnak meg, a harangozást a kereplés helyettesíti. Zöld csütörtök amúgy ugye Jézus elárultatásának és elfogatásának is a napja. A jó termés reményében igyekeztek zöld ételeket fogyasztani, például friss csalánból főtt főzeléket, spenótot, amíg az állatok eledelébe is friss zöldet kevertek. Nagypéntek a legszigorúbb böjti és gyásznap. Nagyon szigorú dologtiltó nap is volt. Tilos volt varni, fonni, szőni, mosni is, mert úgy tartották, hogy belecsapott volna a villám a ruhaviselőjébe, tilos volt kenyeret sütni, mert kővédermet volna. Nem csak női munkákra, hanem mindenféle gazdasági munkától távol tartották magukat. Moldvában például lovat sem fogtak be, mert a ló megbetegedett volna. Tehát ez nagyon szigorúan vették. Ekkor feketébe mentek nem csak az idősebbek, de a fiatalabbak is a templomba. A pasiójárás történt ilyenkor. Nagyszombaton a katolikus közösségekben általánosan elterjedt szokás a szent sírállítás szokása. Jézus jeruzsálemi sírjának a megjelenítéséről van itt szó. Ugye a sziklasírban, kőpadon fekvő gyolcsokba göngyölt halott Jézus testének a megjelenítése. Húsvét vasárnap a
legfontosabb szokása az ételszentelés. Nálunk görög katolikusoknál úgy mondják, hogy pászkaszentelés, pászkakosarat viszünk a templomba. Kárpátalján például a templomudvarba teszik ki a pászkakosarakat. Húsvét vasárnap került sor a kakasütés, kakaslövés szokására is. A kakas ugye a telet személyesítette meg, és az újjászületést is jelentette. 14 év körüli legények jártak házról házra egy adománykérő mondókával, hogy a 3 kakast meg tudják vásárolni, 3-4 kakast. Megpróbálták eltalálni a kakast, és aki eltalálta, az az esti lakomán a főhelyre ülhetett, és a kakas legjobb részeiből ehetett. Húsvét hétfőn általánosan elterjedt szokás a lotyolkodás. Nem véletlenül mondják ezt a napot vízbevető vagy vízbehányó hétfőnek. A népi elnevezés utal arra a módra, ahogy korábban folyt a lotyolkodás, hogy kivitték a lányokat és Vájúhoz, a kúthoz, és ott több vödörvizet zuttyintottak rájuk. Mindenben a víz, termékenységvarázsló, egészségvarázsló, tisztító erejébe vetett hit nyilvánul meg. Ezt a hetet fehér hétnek is mondták, hiszen a húsvéti ünnepkört fehér vasárnap zárja, ami Dunántúlon, illetve Erdélyben, Moldvában a mátkálás, komálás, vésárosság napja. Egy rituális barátságkötés volt tulajdonképpen, valahol csak lányok, de volt olyan terület is, ahol fiúk is rituálisan barátságot kötöttek. Ugye a lányoknál tojás cserében mutatkozott meg, vagy komatálat küldtek egymásnak, és így fogadtak életre szóló barátságot. A húsvétot követően visszatért az élet, folytatódtak a mezőgazdasági munkák, nagyon szép egységet alkotott az ünnepnapok és a hétköznapok váltakozása a parasság életében. A műsor a Hagyományok Háza megbízásából készült.